Üdv! Megerősítem a megbeszélt időpontot. Kérem 8:30-ra érkezzen. 8:45-kor hívatom a nővért, és 9 óra körül elkezdem a beavatkozást. Az eljárás csupán néhány percet vesz igénybe. Kutyát nyugodtan hozhat, feltéve, ha van ott valaki, aki figyel rá a nálunk töltött idő alatt. Maid House. Az üzenet egy eutanázia foglalás visszaigazolása volt. A 23 éves Keanu cukorbetegség és részleges vakság miatt döntött úgy, hogy véget vet az életének. Ha édesanyja nem szerez tudomást az e-mailről, ma már nem élne. I was just furious about the situation. I thought, how on earth did my son get accepted? That's crazy. De hogy lehet, hogy az eutanáziához bizonyos országokban szinte bárki hozzáférhet? És miért tekintjük elfogadott megoldásnak a szenvedésre? Az eutanázia szó a görög jó halál kifejezésből ered. Az aktív eutanázia a halál kémiai anyagokkal történő aktív előidézését jelenti a páciens kérésére. A passzív eutanázia pedig a kezelés megvonásával gyorsítja fel a halál bekövetkeztét. Az eutanázia lehetőségét már Nietzsche is követelte a 19. században, amikor azt írta, hogy a betegek a társadalom parazitái. Később ugyanerre a következtetésre jutott a német Karl Binding és Alfred Hohe az Értéktelen élet elpusztításának elfogadása című könyvükben. Nézeteiket a náci Németországban ültették gyakorlatba a hírhedt T4-es eutanázia program keretében. Hitler parancsára a gyógyíthatatlan betegeknek kiszolgáltathatták a kegyes halált. Becslések szerint mintegy 300 000 embert öltek meg így, fogyatékkal élőket, gyerekeket és időseket egyaránt. Persze ebben az esetben az eutanázia nem volt önkéntes, de az alapul szolgáló üzenet ugyanaz, mint ma, hogy bizonyos életeket nincs értelme tovább élni. Ma viszont már nem az egészséges társadalom ideájára, hanem az egyéni szabadságra és az önrendelkezésre hivatkoznak. The impact of the book, I hope, and is intended, is to broaden the scope of the principles behind medical aid in dying. That is autonomous self-determination. When people listen to my position about assisted dying, which as you rightly say, has to do with compassion and to do with freedom and to do with autonomy. I also believe that people have a right to make their own decisions about end-of-life care. Az úgynevezett asszisztált öngyilkosságot már kvázi reklámként, szinte tálcán kínálják lehetőségként. Now this way we can be with him, supporting him, loving him. He's my son! Yes, he's my son too! It's his choice. This is what he wants. You know how much pain he's in. Even now, as I seek help to end my life, with all the pain, and in these final moments, there is still so much beauty. You just have to be brave enough to see it. Switzerland has done the unthinkable. It has introduced a machine for painless suicide. Ennek meg is van az eredménye. Egyre többen választják ezt az utat. I've got nothing to gain at this point. I mean, I'm gonna die. That makes me different right there. Vous êtes au dernier soir de votre vie. Tout à fait. C'est arrivé le matin. The decision has been made. I'm looking forward to the rest I've longed for so long. I've done everything I wanted to. I'm ready to go. Az eutanázia során vegyi anyagokkal először mély altatást idéznek elő, majd egy újabb dózissal leállítják a szív- és légzőizmok működését. Je n'appelle pas ça tuer un patient, je raccourcis son agonie, je raccourcis ses souffrances. Az eljárást először Hollandiában legalizálták, amit aztán több nyugati ország is követett, így ma már 12 országban törvényes. De hogyha az eutanázia csak a gyógyíthatatlan betegek szenvedéseinek a megszüntetéséről szól, akkor mégis miért foglalkozunk vele? Azért, mert jó okunk van azt feltételezni, hogy ahol az eutanáziát legalizálják, ott egy egész lavinát indítanak el. Kibővíteni az eutanázia választására jogosító helyzeteket a holland kormány. Olyan előterjesztést készítenek, amely nem csak a gyógyíthatatlan betegek számára tenni lehetővé a kegyes halált, hanem azok számára is, akik úgy érzik, életük beteljesedett. Vegyük Hollandiát. Az országban az eutanázia például a demenciával küzdőknek is elérhető. A hivatalos jelentéseket összegezve azt láthatjuk, hogy 2009 óta körülbelül 1400 idős részesült ezért eutanáziában. Sőt, 2020 óta már olyanokon is végrehajtható, akik állapotuk miatt már nem tudják megerősíteni korábbi kérésüket. És már legalább 431 emberen végeztek el úgy eutanáziát, hogy abban nem egyeztek bele.
De ebben az országban az úgynevezett kegyes halált már autizmus és alkoholizmus esetében is alkalmazták. Az eutanáziára jelentkezők száma szinte minden évben növekedett, így mára már mintegy 82 000 ember hunyt el az országban így módon. Belgium szintén 2002-ben legalizálta az eutanáziát. A lazításra nem sokat kellett várni. Belgium has become the first country in the world to permit euthanasia for terminally ill children of all ages. Ennek köszönhetően már egy 9, egy 11 és egy 17 éves gyermek is eutanáziában részesült. De a demencián túl itt a krónikus depresszió is eutanáziához vezethet. Zware mentale problematiek, of ze heeft te kampen gehad met verschillende depressies gedurende haar hele leven. Een jaar nadien kreeg ze dan uiteindelijk een dodelijk spuitje. De dag nadien werd ik gecontacteerd door het ziekenhuis om dus de praktische zaken te gaan afhandelen met betrekking tot haar zelfmoord. 2020-ban pedig egy másik módosítással arra kötelezték az orvosokat, hogy akkor is irányítsák át páciensüket egy eutanázia specialistához, ha ők maguk lelkiismereti okokból nem támogatják azt. Az esetek száma persze itt is növekszik, és 2002 óta már 27 000-szer alkalmazták az eljárást. De nézzük Kanadát, amely az elmúlt pár évben a világ eutanázia fővárosa lett. Az eutanázia törvényt 2016-ban fogadták el, és 5 év múlva már módosítottak is rajta. A bill expanding access to assisted death has received royal assent. Those who aren't near their natural death now have the right to seek medical assistance in dying. A jelentkezési indokaként sokan az alapbetegségük miatt kialakult érzelmi szenvedést, magányt, szorongást vagy éppen a méltóságuk elvesztését jelölik meg. Amir Farsood has applied for medically assisted dying, known as MAID. He lives in constant agony due to a back injury, but has started the process for end of life because his rooming house is up for sale and he can't find anywhere else to live that he can afford. Farsood meets the criteria for MAID, physical suffering due to disability that cannot be relieved. És persze új javaslatok is születtek, amelyekkel tovább szélesítenék a jelentkezők körét. A Quebeci Orvostársaság szakbizottsága azt javasolta a kanadai parlamentnek, hogy az eutanázia lehetőségét 14 év fölötti kiskorúakra és újszülöttekre is ki kellene terjeszteni. The same for babies from 0 to 1 years of age who are born with severe deformations. A számok itt is ugrásszerűen növekedtek, és mindössze 6 év alatt már több mint 30 000 eutanáziára került sor. Többre, mint Belgiumban 20 év alatt. Egy másik javaslat szerint ezért az orvosoknak elég volna pusztán az alapbetegségeket feltüntetniük az eutanáziában elhunyt páciensek dokumentumain. Ahogy tehát láthatjuk, az eutanázia nem csak idős és végstádiumban lévő embereket érint. Hello, I'm Emily. I'm 24 years old and I'm from Belgium. And this documentary is about my request for euthanasia because of mental suffering. And when you see this documentary, I won't be here anymore. Amy DeShutter is young and physically well, but she's been granted the right to die whenever she wants, after 3 doctors agreed her mental suffering is unbearable. There's like always chaos in my head and I cannot find peace of mind. Ik ben uitbehandeld in de behandelingen die ze mij aan hebben geboden. En dat was een intensievere therapie van 3 dagen. Terwijl ik dat de afgelopen 9 jaar al gedaan heb. Wat dat betreft was ik voor mijn gevoel wel klaar daarmee. Az eutanázia gyakorlata azonban egyértelműen sérti a hippokratészi esküt, a természettörvényt és emberi jogi dokumentumokkal is szembe megy. Elhiteti a fiatalokkal, hogy a depresszióra vagy a szenvedésre az öngyilkosság a válasz, amellyel legalább a függetlenségüket megőrizhetik. The legislation literally forces people to kill themselves in an undignified manner. Azonban az eutanázia orvosi együttműködéssel történik, így aligha beszélhetünk valódi autonómiáról, főleg mentális problémák esetén. Can you hear me, Ava? You talk about all this very matter-of-factly. I'm quite used to talk about assisted dying and so on. It's part of my job. Ugyanakkor a mentális problémák nem mindig állandóak. To be honest, if medically assisted suicide had been available when I was in university, I might have used it to end my suffering as soon as I could. Az időseknek az eutanáziával fájdalommentes és méltóságteljes halált ígérnek, de ez az érv a palliatív kezelés létezése miatt megbukik. Ez olyan kezelést jelent, ahol a betegek teljes fizikai, mentális és lelki támogatást kaphatnak jelentős fájdalomcsillapítás mellett.
Mivel sok idős a magány miatt választja az eutanáziát, fontos, hogy társadalmilag és egyénileg is ott legyünk azok mellett, akiknek ez az életben maradás kulcsát jelentheti. Az emberi méltóságunk ugyanis nem a körülményeinkből vagy a társadalmi hasznosságunkból fakad, hanem az emberi mi voltunkból. Köszönjük, hogy megnézted ezt a videót! Kövesd az Axioma tartalmait YouTube, Facebook, Instagram, Twitter és TikTok csatornáinkon, vagy látogass el honlapunkra, az axioma.hu-ra, ahol a hírlevelünkre is feliratkozhatsz.